Hali, és üdvözöllek ezen a mai, mondjuk úgy, hogy közös tudásexpedíciónkon. Nagyon örülök, hogy megint itt vagy velünk. Én is köszöntök mindenkit, vagyis téged, aki most hallgatsz minket, és tényleg egy elég izgalmas témával készültünk mára. Abszolút. Szóval ma 2026. március 9-e van, hétfő. És az azért fontos, mert alig több mint 2 hét múlva, március 24-én nyitja meg a kapuit Münchenben egy esemény. A Ceramitek 2026. Így van, a Ceramitek. Ami egy olyan szakvásár, ami a globális iparnak egy iszonyatosan kritikus, de a laikusok számára, szóval a mindennapokban sokszor teljesen láthatatlan szegmensét formálja. És pontosan ez a mai mélymerülésünk célja, hogy megértsük, hogyan válik egy ősrégi anyag a modern világ, sőt a modern űrtechnológia gerincévé. Képzeld csak el, mondjuk a nagymamád régi porceláncsészéjét a vitrínben, vagy a csempét a fürdőszobádban. Megvan. Oké, most bontsuk ezt ki. Mi van, ha azt mondom neked, hogy ugyanez az anyag teszi lehetővé az űrutazást, vagy mondjuk ez hűti a számítógéped processzorát is? Igen, ez a kontraszt az, ami igazán lenyűgöző, hogy a kerámiáról alkotott hétköznapi képünk és az ipari valóság között mekkora a szakadék. Nem csak burkolólapokról beszélünk, hanem fenntartható építészetről, vagy épp a legmodernebb orvosi implantátumokról. Ezért is fókuszálunk erre a kiállításra. És érdemes rögtön az elején megnézni, hogy miért pont a Ceramitek az a hely, ahol ez az egész összeér. Mert ugye nem tegnap kezdték. Nem, hát az első vásárt még 1979-ben rendezték Münchenben, és ami itt igazán lenyűgöző, hogy a koncepció már a kezdetektől az volt, hogy egyetlen tető alá hozzák a gépgyártókat, az alapanyagbeszállítókat és a végtermék előállítókat. Aha. Egy komplett ökoszisztéma. Pontosan. Mert hiába fejlesztesz ki egy új extrém hőálló kerámiaport, ha nincsenek hozzá megfelelő prések vagy kemencék, amik mondjuk a megfelelő atmoszférában tudják azt kiégetni. A Ceramitek azért lett globális csomópont, mert ez a láncolatot fizikailag is összezár. Ráadásul a fejlődés tempója is felgyorsult, igaz? Mert régebben, ha jól tudom, 3 évente tartották az eseményt. Így van. Régebben 3 éves ciklusokban gondolkodtak, de aztán jött a 3D nyomtatás, az ipar 4.0, a szenzortechnológia. A piac egész egyszerűen megkövetelte, hogy 2 évente lássa az új iterációkat. És ha már piac, bedobok pár számot, mert engem ezek eléggé megdöbbentettek, amikor készültünk. Hallgatom. Szóval 13-15 ezer látogató, 450-500 kiállító, a világmárkáktól a legkisebb deep tech startupokig. És ami a legdurvább, a résztvevők több mint 60%-a Németországon kívülről érkezik, több mint 80 országból. Igen, ez a nemzetközi jelleg nagyon fontos, főleg ha ezt a nagyobb képhez viszonyítjuk, mert a kerámiaipari kiállítások piaca eléggé szegmentált amúgy. Mármint vannak más nagy események is. Igen, például Riminiben ott a Tekna, ami kiváló, de az kimondottan a burkolólapokra fókuszál. Aztán Bolonyában a Cersayer, a csempékre és a dizájnra. Ott van még az amerikai Ceramics Expo is, nem? Így van, az meg a technikai kerámiákra szűkít, meg persze Kínában az Uniceramics Expo az ázsiai piacra. De a müncheni Ceramatek egyedisége a diverzitásban rejlik. Itt a finom kerámia és a tégagyártás mellett ott vannak a tűzállóanyagok és a porkohászat is. Porkohászat, ez az, amikor fém és kerámiaporokat hatalmas nyomással sajtolnak, ugye? Aha, és aztán színterezik őket. Ez ma a modern autóipar meg a repülőgépgyártás alapja, és a kutatóintézetek is jelen vannak, szóval nem csak a jelent látod, hanem a jövőt is, ami mondjuk 10 év múlva lesz iparági sztenderd. És itt jön a legizgalmasabb rész, amire nagyon büszkék lehetünk, mert ez nekünk magyaroknak is fontos. A Magyar Kerámia Szövetség idén immár 3. alkalommal van jelen ezen a brutális világpiacon. Ez egy nagyon komoly dolog. Csak hogy párat említsek. Ott van a veszprémi Bakonyipari Kerámia, a QMC műszaki kerámiagyártó, a mosondudvarhelyi Dual Invest, a Moson-Magyaróvári Motim, és persze a gránit csiszolókorong meg a termokerámia is. Tudod, ez azért kulcsfontosságú stratégiai lépés, mert egy ekkora világkiállításon egy kis vagy akár közepes cég teljesen elveszne a zajban. Igen, egy 500 kiállítós expón nehéz kitűnni. De a szövetség égisze alatt egy közös magyar sztendon hatalmas láthatóságot kapnak. Itt komoly nemzetközi partnerekkel tárgyalhatnak, látják a tengeren túli trendeket, és a sztend egy igazi találkozóponttá válik a hazai szakembereknek és a befektetőknek.
Sőt, egy hasznos kis tipp neked, aki a szakmában dolgozol és hallgatsz minket, a szövetségen keresztül díjmentes belépő is igényelhető a szakembereknek, szóval érdemes élni ezzel. Abszolút, a tudástranszfer miatt ez felbecsülhetetlen. Oké, de ugorjunk kicsit előre. Szóval mit is jelent ez az egész a 2026-os programra nézve? Mik lesznek a fő csapásirányok most márciusban? Alapvetően két nagyon erős trend dominál. A digitális transformáció és a fenntarthatóság. Kezdjük az additív gyártással, vagyis a 3D nyomtatással. Amit ugye műanyagoknál meg filmeknél már megszoktunk, de a kerámia, az azért más tészta. Teljesen más. A műanyagot csak felolvasztod és kinyomod egy fúvókából. A kerámiánál a rendkívül magas olvadáspont miatt ez lehetetlen. Itt komplex alkatrészeket nyomtatnak szerszám nélkül, általában kötőanyag befecskendéssel. Vagyis a port összeragasztják rétegről rétegre. Így van. Kerámia port kevernek kötőanyaggal. De amit kinyomtatnak, az még csak egy úgynevezett nyers darab. A kötőanyagot utána nagyon óvatosan ki kell égetni, és a kerámiát színterezni kell. És itt van a csavar, ha jól emlékszem a forrásainkból. A zsugorodás. Pontosan. A színterezés során az anyag akár 20–30%-ot is zsugorodhat. Képzeld el, mekkora mérnöki kihívás ez. Olyan szoftveres CAD modelleket kell írni, amik előre kompenzálják ezt a hatalmas deformációt, hogy a kiégetett végeredmény mikronos pontosságú maradjon. Ez egészen hihetetlen, de az előnyök miatt megéri, mert így mondjuk belső hűtőcsokornákat tudnak nyomtatni turbinalapátokba, amit hagyományos öntéssel fizikai képtelenség lenne megcsinálni. Így van. A másik nagy téma pedig, amit említettünk, a dekarbonizáció. Mivel a kerámiaipar rettentő energiaigényes, Ja, 1500 vagy 1800 fokos kemencékről beszélünk, ezt eddig földgázzal oldották meg. igen, és ez felvet egy nagyon fontos kérdést. Hogyan tegyük ezt zöldebbé? A válasz a hidrogénnel működő kemencék irányába mutat. Viszont a földgázról hidrogénre való átállás nem annyi, hogy kicseréljük a csövet. Nyilván másképp ég a hidrogén. Teljesen. Más a lángsebesség, más az égéshő. Magukat az égőfejeket kell újra tervezni, hogy a hőeloszlás egyenletes maradjon a kemencében. Mert egy ipari kemencében a legkisebb hőingadozás is tönkreteheti az egész terméket. És volt egy még érdekesebb kémiai probléma is, ami megragadt bennem. Amikor a hidrogén ég, Igen, amikor tiszta hidrogént égetsz oxigénnel, a melléktermék kizárólag vízgőz. Ez radikálisan megváltoztatja a kemence belső atmoszféráját. Sok technikai kerámia pedig nagyon érzékenyen reagál a nedvességre sülés közben. A megnövekedett vízgőz megváltoztathatja az anyag felületi feszültségét, sűrűségét. hát fel van adva a lecke a mérnököknek. Felbizony. És ehhez a sok új kihíváshoz szakemberek kellenek. Ezért is van nagy hangsúly a Career Day-en, a karriernapon, hogy bevonzzák a fiatal tehetségeket. Meg ott vannak az ingyenes angol nyelvű vezetett túrák is, a Guided Tours, amik segítenek célzottan felfedezni ezeket az újdonságokat. Szóval a jövő mérnökeit is ott keresik a helyszínen. Na de, hogy egy kicsit oldjuk ezt a technológiai sűrűséget, nézzünk meg pár tényleg álcsiejtő példát arról, hol tart a kerámia ma. Említettük már az űrtechnológiát. Aha, a NASA meg az ESA cuccait. Amikor egy űrkapszula visszatér a légkörbe, semmilyen fém nem bírná ki azt a súrlódás-olvadás nélkül. Csak a speciális kerámia hőpajzsok. És tudod, nem is csak a hőállóság a lényeg, hanem a hősokk ellenállás. Az űrben egy műhold percek alatt megy át a -150 fokos fagyos ernyékból a +150 fokos napsütésbe. Ezt a durva hőtágulást a normál anyagok nem bírják, azonnal megrepednének. A fejlett kerámiákat viszont úgy tervezik, hogy a hőtágulásuk szinten nulla legyen. Mindig lenyűgöz, ahogy a végletekig feszítik a fizika határait. És a másik véglet is ilyen, a mikroszkópikus csodák világa. Az orvostudomány. A biokerámiák. Igen, csípőprotézisek, fogászati implantátumok. Az a legkeményebb, hogy a szervezet egyszerűen nem lök ki magából bizonyos kerámiákat. Ezt oszteointegrációnak hívjuk. Bizonyos biokerámiák annyira hasonlítanak az emberi csont ásványi összetételéhez, hogy az immunrendszer nem is ismeri fel idegen testként. A sejtek konkrétan rátapadnak a kerámia felületére, és elkezdenek csontszövetet építeni a szerkezetbe. Az implantátum a test szerves részévé válik. Életeket mentenek, és az életminőséget javítják évtizedekre. Ez valami elképesztő. Persze,
A technológiai csodák mellett a vásár emberi oldaláról se feledkezzünk meg. Mert az üzletelés ezen a szinten sosem csak a steril tárgyalókban zajlik. Ott van mondjuk a Bayerischer Abend, a híres bajorest. Igen, a bőrnadrág meg a dirdili. Pontosan. Sör, perec, bajorzene. Lehet, hogy lazának hangzik, de aki járt már ilyen helyen, tudja, hogy a legnagyobb globális üzletek, a 100 milliós beszállítói megállapodások nagyon gyakran egy ilyen bajoresten, informális keretek között köttetnek meg. A bizalomépítés mindennél fontosabb. Ezek a példák tökéletesen megmutatják, hogyan ér össze ez az egész. A legősibb mesterség a legmodernebb high-tech innovációkkal. A mikronos 3D nyomtatók, a hidrogénkemencék és a sör melletti emberi hálózatépítés, ez mind egyetlen hatalmas gépezet része. És azt hiszem, közösen le is vonhatjuk a tanulságot. Számodra is egyértelmű lehet, hogy a Cerámitek 2026 nem csupán egy vásár. Ez egy ablak a holnapra. A magyar kerámiai ipar jelenléte pedig azt mutatja, hogy mi nem a múltban élünk, hanem aktív formálói vagyunk ennek a globális változásnak. Szóval legközelebb, amikor egy kerámia bögrét fogsz a kezedben, jusson eszedbe. Ennek az anyagnak a rokonai épp a világűrben keringenek, vagy életeket mentenek a kórházakban. Hatalmas tudás és perspektíva van egyetlen apró tárgyban. Ha már említetted a világűrt, ezt a gondolatot egy kicsit tovább is fűzném így a végére, mert érdemes eljátszani a gondolattal. Láttuk, hogy a kerámiák képesek ellenállni az űr extrém körülményeinek, és láttuk a 3D nyomtatást is. Gondolj bele! Ahogy az emberiség egyre közelebb kerül mondjuk a Mars kolonizálásához, vajon nem lehetséges, hogy a jövő űrkerámiáit már nem is a Földön gyártjuk majd? Hogy érted ezt? Úgy, hogy irgalmatlanul drága dolog építőanyagot felküldeni a Földről. De mi van a Marson? Vöröspor, regolit, ami lényegében szilikátokból és fémoxidokból áll. A kerámiaipar alapanyagából. Mi van, ha a jövőben a legfejlettebb mondjuk napenergiával működő 3D nyomtatók egyszerűen a marsi vörösport fogják beolvasztani és kiégetni, hogy felépítsék a jövő emberi bázisait? Egy földhöz kötött ősi iparág lehet a kulcs az emberiség bolygóközi túléléséhez. Hű, hát ez egy olyan gondolat, amit azt hiszem érdemes ízlelgetni egy darabig. Egy kis marsi kerámia a jövőből. Ezzel a provokatív, de nagyon is reális vízióval zárjuk a mai elemzést. Nagyon köszönöm neked, hogy velünk tartottál ezen a lenyűgöző felfedező úton. Legyen szép napod, és találkozunk a következő alkalommal.